Na, itt az új tavaszi fesztivál. Slegur faluba, Swanfleetbe. Itt lent délen. Pár tippet mondok, hogy érdemes csinálni, hogy gyorsan haladjon. A videó végén belerakom, hogy lehet ide eljutni ebbe a faluba több módon. 2 karakterrel fogok jönni. És itt az új ilyen napi 8-at itt meg kell csinálni, és akkor kész van egy plusz. És akkor úgy érdemes haladni, hogy órajárásával menve körbe. Innen indulva, ja, mutatom. A fine day to you. How do you do? Itt ezt a 2-t föl kell venni. Oh there. És utána errefelé haladva körbe a NPC, ja, itt a napi 10, ami eddig is volt, az a Taste of Spring, ami ugye adja azt a lila észéket. Most lesz kész a ez a sok reward, és akkor ugye a végén is a nagy reward mindig. Kész van 4-esével. És akkor így kell haladni, hogy föl kell venni így a missziókat, úgy érdemes, mert úgy jön ki, hogy így folyamatosan halad. Hello, hello. Így most ott fönt van egy polgármester a falunak. Azt hiszem, hogy a polgármester, és akkor ide kell, így kell kezdeni. Itt már ezt el is lehet fogadni, ami már oda tartozik, ami már fölvettük. Meg ezt is, itt van egy elrejtett hegedű, vagy mi ez. És akkor itt a polgármester. Azért célszerű így haladni, mert így jön ki úgy, hogy majd a lent ja, itt van ennek a missziója, ezt itt föl is lehet venni. És majd ide is lehet rakni, ezt a zászlókat kell pakolni neki. Így. Jön, nem ez. Itt is virág is. Ilyenkor lehet nyomatni ezeket a pontokat, amik kész. Már úgy értem, hogy amit föl lett véve küldetés. Itt a következő küldetés, ami a tavaszi fesztiválhoz tartozik. És ezért azt hiszem, ez vagy a következő adja azt, hogy lent itt a mi az? Ilyen húsos, valami hentes féle. Az, hogy 2 küldetésnél kell lenni, hogy haladós, nem kell össze-vissza utána. Tényleg így adja magát az összes küldetés. Ez is így. Jóra járásával halad. Itt a következő eltűnt hangszer. Jó. Itt is van egy ilyen hely, ez a jó hely ennek a zászlónak, ez mindig máshol van. És akkor itt a hentes. És akkor most 2 küldetése van, ami az izéhez tartozik, és így 2-t kell itt fölvenni, ezért nem mindegy, hogy kezdi az ember. És akkor így majd szépen halad. Hello, hello. How do you do? Itt is van, ezeket a virágokat már gyűjteni kell közben, mert az is úgy jön ki a lépés. Utána még ezt cserébe kell pakolni. Itt már van egy banneres is. És ez itt a lényeg. Itt is meg legyen a 2 küldetéses. Az egyik ugye a missziós pont, másik meg ennek a küldetése, és ez a lényeg ennél, hogy ez a vizes
hordókat adja, vagyis a vizes vödröket kell vinni, locsolni virágokat. És itt az a lényeg, ha több karakterrel játszik az ember, én szoktam 3-mal is, hogy mindig a vonatba az utolsó vegye föl a vödröt, mert csak egy veheti föl. És akkor biztos meg lesz a pont, mert volt, hogy beszívtam. Hogy az elsővel vittem, azt az utolsó már nem kapta meg, mert annyira lemaradt, hogy nem vette be nála. És akkor ilyenkor ezt kell követni. Ez a lényege, hogy ezt a vizeset követed, és közben csinálod a pontokat akár visszafelé az úton. Akkor már kiadja a missziókat, és akkor így halad az egész, és be van fejezve gyorsan. Vagyis a lehető leggyorsabban. Itt is ez, ugye én shortcutokat használok a kijelölésre, meg a virágok nem lettek fővéve, mert az most már kellett volna. Még ott van 2. Ilyenkor elveszett a követést. Shift S a kijelölése karakternek, vagy Shift D a legközelebbinek. Ezt én állítottam be, aztán Shift E az objektum kijelölés. Azt az előbb már fő kellett volna vennem. Ja igen, azért még a vizes előtt kellett volna ezeket fölvenni. Hogy ezek a virágokat most már lehessen pakolni bele. Szóval Shift S a karakter kijelölés, Shift D az mindig a következő karakter, a Shift S. A Shift E-vel jelölöm ki így messziről az objektumot. Shift W a használat. És ilyenkor Alt F a követés. Még van olyat is csináltam, hogy Alt X az a legközelebbi fellopsi tagot jelöli ki. De majd ezeket fölrakom valahova. Így nem kell nyúgálni sehova. Így itt vagy a WASD-vel azt lehet irányítani az egészet tök gyorsan, ahogy látszik is. És akkor ez a lényeg, hogy így kell követni a vizeset. És akkor visszafelé úton kell mindig ezeket a pontokat, amik lehet így megcsinálni. És akkor így minden halad egyszerre. Akár lóra is lehetett volna szállni, de mindegy most már. Ja, ilyen még nem is volt, hogy elfogy a víz. Most jön oda fölfelé, tovább az előző vizes ponttól. Jó, ott is volt egy zászlós hely. Ez a következő, ugye, ha 3-an jön, az alatt jön még a harmadik. Hello there. Always more work. Ugye a Shift Q a kijelölés az NPC-nek. És az ugyanúgy a használata, ugyanaz a Shift W. Itt van E, Shift E, Shift W. Nem arra fordul, akkor Shift S, Alt F, és akkor már követi is. És akkor most én vissza. De itt volt egy Bonner hely. Ha nem mozdul a csávó, a követős, akkor azt követi tovább. Jó, meg 2 accounttal halad egyszerre a misszió, vagy 3-mal is, hogyha úgy játszok. Akkor itt ilyenkor már erre kell, most jön a óvenes, ugye? Igen. A sütőhöz kell vinni a vizet.
Ilyenkor ezt hiába nyomom, mert ahhoz nem kapja meg a speed-et. Ide. Erre kell tovább menni. Itt lesz megint egy elrejtett hangszer. Ez a loot. Bevárom. Lesz egy ez a váza, vagy cserép. És itt is van egy küldetés, ilyenkor 3-at kell kapnod, akkor csináltad jól, így. Ho there. A sorrendet. Ho there. Lehet össze-vissza is csinálni, csak akkor egy csomó idő elmegy. Hello. How do you do? Így meg úgy jön Ho ki there. pont sorba. És itt újra benyomtam a követést. Most lehet lóra szállni. Ott is van egy cserép, azért visszakanyarodok. Ez kicsit messze álltam, lehet. Ja nem. Nem vesztette el a követést. A következő csávópont, és most oda le kell menni. Itt lesz a utolsó hangszer, ami el van rejtve, de azt majd visszafele. Ide is jöttem volna lóba, hogy haladósabb úgy. Is there something I can do for you? Itt a másik küldetés, az nem a fesztiválhoz tartozik, az sima. Itt a hangszer, a furúja. Itt meg a vízbe föl lehet venni azt a cserepeset. Most megint elvesztettem a követést, de ennyi, azt már vissza is van nyomva így a shortcutokkal. Most vissza lehet ide jönni, leadni a hangszereket, hogy elvesztettek. Hogy amik eltűntek, vissza lehet nekik adni. How do you do? A fine day to you. Hello, hello. How do you do? A fine day to you. Ennyi, A másikkal is. fine day. How do you do? Itt is a A fine day to you. continue-t nyomni. How do you do? A shortcutokkal ugye hallod, ez mint egérrel célozgatni. Jó. Itt már le is lehet adni Hello, küldetéseket. hello. Hello, hello. Hello, Ja, ez hello. meg ilyen 50 virtual experience-ét is ad. És akkor ilyenkor szoktam figyelni, hogy ja, ez van maximum, majdnem akkor arra adok ezt a 50 kicsikét. Meg ez meg dídzes. Az a kaja. Visszarakom a confidence-re. Hello, hello. Ezzel is megnézem, hogy mire kell menni. Ja, itt meg majdnem a maxos a wisdom, úgyhogy arra. És vissza a monasztra, hogyha véletlen bekapok valami nagyot, és akkor ezt meg kell enni. Ez ilyen díces. Szociálban van szerintem. Igen, itt van a szociál dísznő, kaphatsz ilyen. Nem tudom miért, hogy ez jön veled, vagy a franc tudja. De hogyha megeszem, akkor egy darabig jön egy hobbit. De hogy mit akar, azt nem tudom, hogy mire való. Vagy csak ez ilyen... Ott jön. Ez így jön veled. Ez magyaráz valamiket. Jó, és akkor most lehet menni ide. Hello, hello. How do you do? Föl a izéhez is. Ott is le lehet adni igen, a majornak.
Igen, itt is akkor jó, hogyha 3-at kapsz, amit Hello there. folytatni lehet. Hello there. I. Hello there. I. Így, és akkor ugyanaz az órajárásos sztori. Mert itt van a... I. Always more work that needs. Most le lehet adni a izénél, hentesnél meg. Va. A fine day to eat. A fine day to eat. Milyen Bonner, azt nem maradt. Mi van? Na igen, ilyen. Hello there. Might you aid me? Figyelni kell rá, hogy nehogy beakadjanak, mert akkor kínlódás. Jó. Jöttünk vissza ide. Le kell adni a izét. Hogy ide kell rakni még az utolsó bannert, amit most adott a csávó. A major. How do you do? Hello, hello. Na, jó, hogy megnyomtam a lovat, mielőtt a misszióra rámentem, azt nem is vette föl. És most vissza lehet menni, leadni ezt is, azt ennyi. Ugye elég gyorsan lehet haladni. Ha megvan a normális sorrend. Még ezt Oh there. beszélni kell. De fölvenni ezt a vázát. Hello, hello. Akkor ide vinni. Well met. Welcome, friend. Így. És akkor itt le lehet adni azt a napit. How do you do? A fine day to ya. Ez meg valami új. Most. Ilyen még nem is volt. Ez mi? A fine day to ya. A weekly, hogy kész lett. Hello, hello. Hoppa. Ez mi? Ezt így gondolkodni kell, hogy mit kell ezzel csinálni. Humbert Larch. Brillandba el kell vinni. Na, az így jó, mert így ad egy 9-et. Akkor visszateleportál a Brillandba. Ugye, akinek nincsen Hunter-es, vagy nem Hunterra van, az kicsit cinkesebb, itt akkor Moss Bard az út, és onnan a Bri. És akkor... ez hol van? Az a izén van fesztiválos helyen. Igen, ott van. Az jó is, mert úgyis oda kell menni, ugye befejezni, mert eddig 2-t kellett csinálni itt a fesztiválosról. Eddig ugye ott, ha be van fejezve a 8 az új tavaszi fesztiválos területen, akkor vissza kell jönni ide mindig egy 2-t megcsinálni, ami nem nagy cucc, mert... Ja igen, ennek kell adni az adott térképet legelőször.
ahhoz a ceglúrhoz, de a videó végén majd megmutatom. Úgy megvan 9, és már csak egyet kell teljesíteni. Leszállítom ezt a borosat, mert az ad 50 virtuál XP-t is. Ezt csináltam eddig, a borosat, meg bent a... mi az, a labirintusba csináltam hogy végig kell menni a kijáratig, az pár másodperc alatt megvan. Nem tudom, 20-30 másodperc. Odáig eljutni azt. És akkor így meg is van a napi 10. Egész gyorsan. Jóval gyorsabban, mint eddig volt. Kicsit lemaradt. Izével szoktam még 2 kapitánnyal csinálni. Ugye, amivel mutattam. Hogyha benne hagyom azt a részt a videóba. A másikba. Akkor a kapitányok benne lesznek, hogy az ugye főváltva tudja nyomni a speedet. De akkor is a Hunter így gyorsabb, hogy folyamatosan tud gyorsan menni ezzel a skill-le. Ez 25% plusz, ez nem mindegy. És akkor most is a 50 Virtual XP miatt nézni kell. Ugye mire raktam a Valorra. És a Confidence tartottam a nagyobb XP-k miatt. Itt meg a Wisdom el is éri a 28-ost. 27 viat, az kemény. És akkor ennyi, és akkor itt le is lehet adni a fő embernek, akitől fölvettük amott. Ez most ilyen vagy. A Taste of Springet. És akkor meg is van a Intermediate is. 8-nál tartok, itt az 1000 Virtual, most mehet arra a Confidence-re. Kapom a kritikálos itemet, meg az 500 Figment of Splendor-t. És akkor lehet majd lovat venni nem soká. Would you do something for me? És finálé, és akkor én azt hittem, hogy az most akkor 4-es lett. Intermediate után nem jön expert, hanem finálé. Egyből. Akkor végül is a táblázatban jól írtam How vele. can I be of service? Az el is éri. Ja nem, akkor jó is. És akkor 4-esre rakták, hogy nem 3-as, vagy lehet, hogy én vagyok hülye, hogy csak a izé volt. A novemberben, amikor visszacsatlakoztam, volt egy tavaszi fesztivál. És akkor ezek egyet mennek pluszba, kész a 7-es. Meg 8. Akkor jó raktam, hogy 12-es a misszió. 7, 8. Na, tart. Ja, és akkor úgy lehet ott Slegurba eljutni, amit mutatom. Ugye Bree-ből, itt most vissza lehet menni. A Bree-ből például Mosward. Itt van, Moswardba át kell menni, és onnan ott van a Slegurhoz vezető sima út, hanem, vagy a Swiftes, attól függ, ezt föl kell össze ugye fedezni. Ugye itt van ez a Swanfleet. Itt. És akkor ez a Moswardtól innen elmegy ugye oda, nem olyan hosszú 2-3 perces út, így, ez egy gyors utazás nélkül is. De ez nem csak itt Bree-be van, ez a Moswardhoz utazás, hanem mindegyik kezdő területen, Eredluinba is, Sorin's Gate-nél is, meg Celondinba is ott van. Aztán, hogyha valaki 20-as szintet elér, akkor van itt ez a kék lovas, ez a missziós istálómester, és onnan el lehet, vagy itt eljön Bree-be idáig, vagy itt van a Sorin's Gate, és akkor itt ennél van vagy ide jön, mert akkor itt van rögtön az istálónál, és akkor innen el lehet menni a Slegurba,
beírjuk, hogy egg, és akkor már azt ki is adja. Csak a minimum level a 20 ehhez. Aztán ha van a 20-as szinted, akkor innen el kell utazni, lehet egy ilyen portot szerezni a Gundavados missziós részen, ami ez, innen mondjuk el kell utazni, amikor még nincs meg a teleport. Itt lesz egy misszió, amin már feloldottam, mert fölvezető misszió, ahol beszélni kell pár emberrel, meg felfedezni területet, azt a király odaadja, hogy mi az herceg itt van fönn. Meg végig kell csinálni egy olyan instancot, hogy le kell nyomni ilyen denevéreket, párat, meg ilyen kavek alapokat, és akkor igen, Prince Ingor. És akkor ezek adják ezt a teleportot, amivel ide tudsz teleportálni. És megmutatom egy ilyen tesztnek, hogy ide teleportál a bejárathoz ez, és akkor itt van a lovarda. És akkor ezt ugye bárhonnan el lehet érni, nem kell ahhoz a Brie-be meg Celondinbe utazni, azt itt van ugyanúgy ez a Slegor. De ez is ugye 20-as szint, hogy ezt megcsinálod, ezt a missziós felvezető küldetést, és akkor innen el lehet utazni. Másik, ha valakinek háza van, ott is el tud jönni a másik missziós részre. Ilyen Ereborba mondjuk, akkor itt vissza lehet jönni ide. Itt vannak teleportok a Slegorba, lehet sima karakterrel is. Minimum level 20-as kell hozzá, hogyha csinálja az ember itt a Henrybe. Kell a missziót, meg itt ez a... melyik a... What do you need? Ez a konvojnál, a Brie-től délre. Rögtön, amikor átjön a Brie-landból az ember, ott van, de innen oda lehet a missziós rekruiterekkel utazni, azokkal az istálómesterekkel. Ez a Gervins konvoj. Azokat a missziókat, ha csinálja az ember, akkor kap ilyen token. Ezt a Grey Flood markot, ez az a camp. És akkor meg lehet venni a Slegorhoz. A Returnt is, meg a Guidét is. Ugye a Guide az az a Hunteré, meg itt a Mustire is, az meg a Vardeni. Az tök jó. Ugye a Guidét azt meg is veszem. És akkor hova rakta? Hova itt? Mert nem volt hely, ugye? Igen. Akkor itt kell megkeresni. Ott van. Hirtelen megijedtem, hogy az Sterling. Kardolán, az ez a Henry. És akkor Slegor mellette, hogy jó. Be is lokkolom. A kis szinten csak az a megoldás, vagy már 20-as szint alatt, hogy ez a Brie, Celondin, Sorin's Gate, és akkor onnan Mossward, és úgy, amit mondtam az elején, átmenni a sima utazásra, a lóval, vagy manuálisan is akár. Innen meg ugye a belső részekről, a saját házaktól, meg ugyanez itt van a Erebóros mondjuk, ez. De például, de végül is jó lehet. Ez ugyanaz a lovarda. A várról most visszamegyek oda, otthonra, onnan ugye a Celondinba is el lehet. Megcsinálom ezt a táblázatot már, mióta újra elkezdtem lotrózni. És akkor az utazáshoz már ilyeneket írkáltam. Milyen hasznos utak ezek az új, nekem új tablamasterek, ez a missziósak. Egy csomó mindent csináltam ilyen missziókhoz is, hogy melyik a gyors. Valaki szeretné, akkor jelezze kommentbe. Aztán megosztom ezeket, mert ezt folyamatosan így adok hozzá. Jó. Ez inkább a saját karaktereimhez tartozik, csak van ilyen pár, ami esetleg másnak is hasznos lehet. Kivettem a napi ki. Itt a craftos házam, de bárki jöhet. Rám lehet írni a játékba, Tibio-ba vagyok legtöbbször, meg a tolvajja, azzal így bányázgatok itt 30-as szinten a 95-ös területen. Erről nagy lesz videó is, hogy jutottam el ide, meg feloldottam Istravelt. Itt már ez rohan. Itt van Edoraszt. És így szoktam ezzel így mellékesen bányászni, azt hallod. Egy csomó ércet össze lehet, meg fát így, csak így néha ugye lassú így a bányászat, hogy piros a terület, de így azért rengeteget fejlesztettem így a crafton. Így ugrasztott jó nagyot, meg eladom is. Meg tudok cserélni, barterelni játékosokkal. Bőrér, ugye azt nem tudok még 56-os szinten. Na mindegy, ez a kinship, hogy itt bárki csatlakozhat, már van kinship ház. Ez a sajátom.
Ha valaki akar, akkor nyugodtan írjon rám. Itt a játékban ez a szerver. Gron. A másik elérhetőségem van meg az Instagramon, vagy X-en. Trammart. Ott rám lehet. Itt van. Itt rám tud írni bárki. Akkor meg az X-en. Itt van a profilom. Itt lehet írni nekem. Valaki akar, csatlakozhat a kínhez. Én a craftolásra fókuszálok, meg az ilyen gyűjtögetésre. Jelenleg annyira nem nagyon harcolok, csak nem muszáj. Végülis a fejlesztéshez kellett, a crafthoz is a missziókat nyomatom, meg a legendás fejlesztéshez. A jó kis könyvem Harry Potter és a bölcsek köve. Ezt nyomattam. Legendás könyvnek a varázslóba. Majd lehet fejleszgetni még. Ez ennyi lett volna szerintem ez a videó. Azt hiszem elmondtam úgy minden, amit érdemes, hogy ezzel kapcsolatban, hogy így gyorsan halad ez a napi 10. Jóval gyorsabb, mint régen, hogy ez a volt csak. Mi ez? Moze. Labirintus, na. Itt kínlódás volt, ez csomó idő elment, meg a Celondinban volt az a taposgálós, meg ott azok a missziók, azok nagyon lassan haladtak. Ez így, most ez az új, ez tetszik. Gyorsan halad ez a lánc küldetés sorozat, a napi. Aztán itt lehet venni egy csomó, nem tudom, hogy új dolgok vannak, még most meg se néztem. Ja, vannak ezek, szerintem ez a Dafoil. Új, aztán még lovat nem is néztem, hogy van itt így ilyen kalap. Ide lejjebb rakom, nem tudom, a fejem eltakarja a OBS-be. Mi van még itt? Ja, valami új gót. De ez csak 62-es, az kell a... Tudod kinek. Van egy új tánc. Ezt megveszem, megnézem, hogy milyen azt. Hol van? Azt mondja, hogy megtanultam azt. Ilyen írtáncos izé. Azt én raktam oda ezt a virágot? Vagy ezt Amos? Greetings, friend. Sok állatot lehet, hogy ez is új. Nem tudom. Ugye novemberben csatlakoztam vissza. Nem tudom mi új, meg mi nem. Mert nekem minden új szinte. Hol vannak a montok? Mind ilyen izé. Ez kiegészítő. Ez nem is olyan drága. Itt van az elk, de ez is mindig 62-es. Nekem tapsol valaki. Hurrah! Ennyi lett volna ez a videó. Köszi a figyelmet. Aztán ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, vagy meg kommentet, hogy valamit kihagytam mondjuk. Akár kommentbe is írhatsz, hogy ha akarsz csatlakozni, aztán írom, hogy mi van, hogy lehet. Ott van a lotro.com-on, le lehet tölteni a játékot, regisztrálni a launcherbe, az kész. Tehát bármi kérdés van, nyugodtan mondom az Instagramon is, X-en is. Ja, meg Facebookon. Facebookon itt a profilon a Trammartos. facebook.com/Trammart. Aztán itt vagyok, azt itt is lehet írni. Majd próbálom figyelni. Akkor ennyi.